Sziasztok, Adventure vagyok, és ebben a videóban jöjjön a Murder Suspect harmadik résszel. Ugye az előző résznél ott hagytuk abba, hogy találkozunk az első démonnal, kiderült, hogy démon, és az is kiderült, hogy mivel nem tudtunk csinálni semmit, az egy ilyen vagy lag vagy bug volt. Mindegy. Na szóval, mint amikor befutottunk ebbe a tubába, akkor ki kellett volna írni, hogy démonok. A démonok megtalálnak, levadásznak és elszívják a lelked. Ezt ki kellett volna írni, de nekünk nem írtak ki. És valahogy el lehet volna gondolom. Menekül a démonok elől. A szellem lelkek maradványai elrejthetik a jelenlétet a démonok elől. És kiderült, hogy ezekbe kellett volna elbújni. Rejtektől rejtekig. Mozoghat rejtekkel között, hogy elkerüld a démonokat. Igen, menekül a démonok elől, ha a démonok nem találnak egy darabig, elba hagyják a keresést és tovább állnak. Démonok megközelítése. Tartsd nyomva az F gombot, hogy lásd démonokat, a falon át mindig óvatosan közelítsd meg egy démont. Durva, ez nagyon durva. Démonok kivégzése. A démont hátulról kell megközelíteni, a kivégzéshez szarvra nyomva az R gombot a kivégzés megközelítésére. Ó, bakter! Ó, bakter! Most... What the fuck? Nem értem. Most megint baszokolik a játék? Mert egyszer eljátszotta velem. Jó Istenem. Igen, ezt még sajnálom, ezt még végig kell nézni. Nem tudom, szarakodik a játék ebben a résznél. Volt már ilyen másik játékban is, de annak hogy nem tudom példát mondani, de csak egész bagolni. Hát semmi mindig megértem, de 30-szor megértem. Szerintem úgy kellett volna, hogy lélekről lélek. Bakter! Sikertelen kivégzés. Nem sikerült kivégezni a démon. Próbáld lenyomni az R-t, aztán gyorsan a mutatót, kar plusz gomb kombinációt a démon kivégzéséhez. Démonok kivégzés, démon, hát hogy üzenetet olvastam. A rohadt életben. Szóval itt többször is lehet próbálkozni. Mindig elrontom. Most sikerült. Na, akkor először az E-t. Aha, vágom. Jól van. Kivégeztük ezt a buzi démont.
Hát elnézést kérek még egyszer ezért a bugokért, remélem többször nem fog előfordulni. Na, és akkor itt vagyunk a 4. emeleten. Ezekből 2 is van. Ez jó. Hát ez... Kajak nagyon jó. Hát igen. Hát én kajak nem, most nem olyan... Ide lassan jöttök. Most nem belegondolok, hogy így hátulról megközelítem őket, akkor nem is olyan veszélyesek. Na, itt nem valamit látni, igen, láttam. Gyűjt. Nyomozati akták. Sokfajta tárgyat fedezhetsz fel szellemben, felfedezés közben figyelj a környezetedre, még a legegyszerűbb papír is titkokat fedhet fel szellemről. Lilian és Lilian. Ron mindig azt mondja Lilian. Nem tudom miért. Soha nem tudom, hogy az anyjáról beszél, vagy a fegyveréről. Bonyolítja a dolgokat, hogy a fegyverét az anyjáról kapta, és róla is nevezte el. Normális párok nem fogalmaznak ilyesmivel. Wow. Jól van. Reméljük több ilyen szellem vagy démon nem lesz. Ez durva. Csávot nagyon megölték. Ettől nem fogom megtudni. Na. Beszélgessünk vele. So which was it, electrocution or slit wrists? The razor. It was only supposed to be the razor. That's what the voices told me. The music was just something to focus on until I bled out. So the radio was just an accident? I started the cut. The warm water made my skin so soft, but I couldn't go through with it. The radio slipped off the edge when I was getting out. And I didn't want to die. It was the voices in my head that wanted me dead. I'm sorry, kid. Ez sajnálatos. Shh. You hear that? Silence. Oké. Nyilván, itt én láttam pár találót. This is by far the worst birthday party ever. What do you mean? We got brews, we got TV. What more do you want? I don't know. Party, maybe? Well, we could drive to Boston. Drive to Boston? I mean... guess that's an idea. What... You know, I'd be fine just watching a video. My party doesn't mean that I should do all the work. Hát az igaz. Why can't adventures happen without going outside? What's the use of a party if you have to plan it? That's Hát ez nem work. nagyon unalmasak. Ó, ottan valami van. Milyen ez az még egy hozzám. Na és itt egy újabb szellem. Hey, it's you. You're famous. Check out the TV. I'm good, thanks. Hát bekapható, de ez azért fájt. Ha lesz itt még egy démon a következő emeleten.
Okay, folks. I need you to keep your distance from the scene here. What happened up here? I'm afraid that's still under investigation. Guy got thrown out of a window. We're still looking at the details. Thrown out of a window? By who? Yeah, who did it? Sorry, like I said, it's under investigation. Is the building safe? Yeah, is this building safe? Perp didn't stick around, if that's what you mean. No. They haven't caught the guy yet. But they're pretty sure he's not around now. Officer Morgan. Hey, they just want to know if some killer's lurking around, man. Just smell out, okay? Man, the Salem Police Department. God, why can't I think of anything original to ask? Igen, hé, ezek In custody. How do you know he's not still here? Csávó meg a How do you know? nőlegről, nem? Why Actually, doesn't this guy answer Jill? She's got good questions. I should make sure I stay with these people when I go. Don't want to be outside alone now. Tehát van. God, why don't they just tell us? Hát, már What are they afraid megtehetik. of? That we'll be De afraid van, of a killer? oké, akkor You're afraid already? menjünk fel oda, ahol kiadtak, és ott van még egy kazán. This isn't a party. This is a murder investigation. Why does everyone need the gory details? Kíváncsiak. Scott would loosen up. Jeez, just tell them what happened. They'll find out soon enough. Bár az is egy szarokra, hát zsaruk. De nem értem, ezek miért tűnnek el mindig. Na, még egy nyom kell. Hey, Broyles, you seen that little girl that lives here? If she turns up, you come find me. Got it? Baxter az egyik eltűnt lakóról kérdezett. Valaki úgy lesz eltűnt, és okkal jött ide tényleg korezzalmatmetről. De most nem értem, a démonokat lássák az emberek, vagy csak a szellemet lássák. Damn it. My mom gave me that gun. What was the killer doing here in the first place? What did I miss? Kell még egy... igen, jó van. Na, először is nézzünk körül. Jó van, felveszünk ezt is idővel, de nézzünk körül. Oké, itt van egy nyom, ott van az egyik. Azt megvizsgáljuk, neki beleolvasunk a gondolataiba. Azt is megnézzük mindent, csak gyorsan átnézzük, hogy miért volt itt a gyilkosság, a gyilkos. Oké, na. Kezdjük is el a fürdővel, vagy mivel? Igen, ebből. Na. Vizsgáljuk. A lakó a gyerekkel dolgozott. Ezek pszichológiai vázlatoknak tűnnek. Hát hol? Általában a frissen eljegyzett emberek tartanak az első találkozástól a leendőbeliük szüleivel, de én tényleg vártam, és inkább Ronan szülei voltak idegesek, mindent megtéve, hogy pozitív benyomást tegyenek rám. Ronan apja visszafogott és nagyon csendes volt, mintha próbálná eltakarni igazi nyers természetét. Aranyos volt, na. És Lillian egy igazi gyémánt volt, végtelenül jó szívű, remélem érezték, mennyire imádtam őket. Király. Na. Ezt nem tudom, hogy nem van. Feltár. Képes vagy feltárni ebben a világban az emlék foszlányokat. Harcol, távozik, keres véletlenszerű céltudatot. Szerintem keres valamit.
barlangos gyilkos keresett valamit, vagy valakit, miután kutatott. Nagyon érdekes a játék, mivel ezeket nagyon jól megoldották, hogy így fel lehet fedni a múltat, meg ilyenek, szóval ez igen tetszik. Mi volt itt a... Miért volt itt a gyilkos? Először vegyük fel ezt a kazánt. Teljesen. Misztérikus rejtélyek gyűjteménye. I still remember seeing the ad for the Regal Apartments in the paper. It's easy for people to look at it and see a dingy, run-down shithole. But me? I saw a place with history and character. I saw a place full of artistic inspiration. Before I knew it, I was the official tenant of apartment 3A. Looking back on it, I wish I had never even unpacked. My new apartment turned out to have more character than I had anticipated. The carpets were occasionally soggy, the pipes were rusty, and I could hear the tenant below me banging against the walls and screaming at the top of his lungs. Sure, there were other problems with the place, but they just added to its charm. They were things I could live with. What I couldn't live with was showering in brown water, mysterious leaks molding the carpet, and obnoxious neighbors. I called the plumber, who arrived just as I was about to have a word with the people downstairs. When I showed him the wet spots on the carpet, he scratched his head and explained that nothing was leaking, and that the reason for the wet spots was most likely due to me spilling something and not realizing it. Did this guy take me for an idiot? I never spilled a thing. He apologized and said that without a leak, there's nothing he could do, so he moved on to the shower. Thankfully, the water had no trouble turning brown. He thought it could be an issue with a rusty boiler and went to check it out. I took the opportunity to address the tenants below. I knocked on the door, but no one answered. In fact, I couldn't hear anything at all. I tried the door, expecting it to be locked, but it just swung open. I was shocked to find it completely empty. That's when wet footprints began to appear on the floor. They were headed right for me. Just then I could hear the plumber scream from the boiler room downstairs. By the time I ran down there, he was long gone, but he had discovered the source of the brown water. Packed into the old rusty boiler was a bloated, decomposing corpse. The police are still investigating the homicide, and the landlord has promised to renovate the boiler room. However, despite his efforts, 3A is back on the market, and I doubt I'll ever feel clean again. Ez durva. Szóval a boilerben benne volt egy hulla, és egy csávó avval zuhanygott. Szóval itt tudunk kimenni. Aha. Ez azért egy kicsit félelmetes. Na, jó van, itt egy gyorsan kutassunk át mindent, aztán azt fedjük fel. Gyűjt. Ez mi? I don't know how this will end. The killer is an enigma to the police and a lurking shadow in my own life. If only I can keep Joy from harm, I would do anything, even push her away, if it meant pushing her to safety. Gondoskodni Joy biztonságáról. Joy biztonságban legfontosabb az anyjának. A részletek. Megjegyzés az ugyanaz a Cassandra Foster, aki régebben a szellemi rendőrségnek dolgozott, mint médium. Eltűnt személyek listája. Remek. Man, we gotta find these tenants. If they're still alive. Man, we gotta find these tenants. If they're still alive. Jól van, vizsgáljuk meg a pisztolyt. Elsődleges fegyverem. Anyum ajándéka. 2 fegyverem volt és nem tudtam mit kezdeni ezzel a fickóval. Szép. Jól van, akkor már csak ez maradt. Részletek van hozzáállása.
lebeg, ilyet, bujkál, merész, figyel. Figyel. És figyel. És ott jöttem én. Volt egy szemtanúja a gyilkossal történő dulakodásomnak. Mit láthatott? Hát szóval akkor pont megmentettem az életét neki. Spirituális. Könyvszellemekről. Egy könyv a szellemekről és más természet feletti dolgokról. Mit keresik? Meg ezt is rajta akkor. Széttört. Hát azt gondoltam. Az ablak, amin a gyilkos kidobott. És még egy csomó nyom van. Szóval még van 7 nyom, amit meg kellene valahogy találni. Na. Valamit meg kéne még keresnünk. És elég jól kéne figyelni. Róla azt örömmel látom, hogy nincs a házban már egyetlen egy démon se. Ó. Be vagy kicsomagolt. Telepakolt bőrön. Valaki bepakolt, mintha távozna, de miért hagyták itt? No. 8 nyomunk van. Van 8 nyomunk. Ez király. Egy tényleg is itt még tudod, itt az ajtó. Vagy a ajtó. Finish investigating before I go somewhere else. Ja, várjunk itt nem lehet átnézni. Hú. Hát, hú. Nem tudom, én csak 8 nyomot találtam. Ó. Dulakodás jelei. Óriási küzdelmet hozott a gyilkossal való dulakodásom. Utolsó repülésem. Elég nagyot kaptam, az a fickó nagyon erős. Ki lehet Hulk. Elég, nagyon érdekes játék, nekem nagyon tetszik. Jó, hogy leszette a Steamről és így megkaptam. Itt nem lehet semmit. Itt sem, itt már átnéztem mindent. Még 4 nyomunk van. 4 nyom. Hát... Ja igen, így keresette azt a lány. De miért kereste? Mert őt akartam meggyilkolni, vagy fenyegetni, vagy megerőszakolni, vagy valami ilyen. Man, we gotta find these tenants. If they're still alive. Én azt nem értem, hogy lövéseket hallottak, és nem igaz, hogy nem hallotta senki a épületben. Hát akkor próbáljuk megoldani a bűntettet. Na, mit keresett itt a gyilkos? Hát a szemtanút. Kitört ablak, sérült fal, anyuajándéka, küzdelem, ezek nem. Szóval amíg hozzám tartanak, azok nem. Jó.
gyilkosok. Turn around. You're under arrest. Ezt nem... Mi a fasz? Ez rohadt erő. Mi a fasz ez egy pár? Vagy vasember? Vagy mi? Mi? Amerika kapitány? X-Men? Hát baszki, milyen durva volt? Egy ütés és már hátrarepültem. Egy kézzel megfordított, aztán buff egy ütés, rúgás vagy akármi, és már neki akarnak. Was he after the girl? Ez durva, nagyon durva játék. Fú. És ez 18 pluszos játék. Hova ment a lány? Na igen, ezt ki kell teríteni. Nyomozás megoldása. Néhány nyomozás során több kérdésre is válaszolnod kell. Talán ez a lány, akit a gyilkos keresett. Fú, basszus! Most nem tudok akkor elmenni. Man, we gotta find Jaj, these ott tudok tenants. jelenteni. If they're still alive. Na, akkor... Mivel vehetném rá, de hát kifelejtették a magyarosításból a ékezetet, hogy kivigye a fotót az irattartó alól. Kivegye a fotót az irattartó alól. Itt van még egy fel. Vár, irattartó. Jaj, hogy ilyen aztat. Nem is tudom. Nem. Nem, basszus. De még egy nyom az... De miért megyek mindig eztre? Még egy nyom hiányzik is. És ki is írta, hogy még a helyes nyom. Pedig itten is valamit csinált. De mit? Mit? Mit csinálhatott itt? Istenem. Erre miért nem gondoltam? Most csak egy jelvényt kaptam rá. Should get this photo to Rex for that Amber Alert. A szemtanú fotója bizonyítéknak tekinthető. Találok valami infót, hogy merre ment. Érintés. Pszichikai látomásokat kaphat bizonyos tárgyaktól, amik hely meghatározó hangokkal jelzik a legerősebb pszichikai energiákat. Én. Kép egy fiatal lányról, magáról készítette a lakásba. Hagyjunk csak! Pap. Father, do you have anywhere that I could stay just for a little Oh, while? of course, dear. The church is always your to help. Szóval a temetőbe ment. Out the window.
Gun me down in the street and you didn't even check for witnesses? Like you're untouchable. That girl is my only lead. I need to find her. Na de most jól van, de tényleg miért nem keresett centrumot, amikor kidobott engem az ablakon? Ez elég fura, és különös is. Mit látott ott? I know it won't kill me, but I still hate heights. Ó. Találd meg a szemtanút. A szemtanú az egyetlen nyomom, meg kell őt találnom. A templomban lehet. Lépj ki az apartmanból. Today everything died for me. Rágondolni is bizarr, azonnal testen kívül élményen vagy volt, látva magam abban a pillanatban, miután próbál egy vitát félbeszakítani két ember között, az egyikük minden ok nélkül leszúrta, meghalt, miközben segíteni próbált, a seggfej elmenekült, ha csak egy perccel korábban érek oda, más lenne az életem, jobb, és ő nem halt volna meg. Király. Baxter zaklat. Kemény nap volt az emberemnek. Betelt egy kis idő, amíg beszélni tudott róla, de ez a Baxter fickó teljesen ellenségesen fordult Ronan felé, és ő semmit nem tehetett ellene. Különös ez a sok ellenségeskedés, Ronan soha nem ártott neki. Hát akkor még zaklatod minket. De Baxter eldöntötte, hogy Ronan szerint milyen ember, és nem lehetett meggyőzni az ellenkezőjéről. Néhány emberrel nem lehetett értelmesen beszélni. Ez igaz. Ez nem igaz, csaj. Face it, Baxter hated the guy. I think the hate was pretty mutual. Ronan was a little rough around the edges. But Baxter, he isn't exactly Mr. Cuddly. Yeah, but you don't think he'd... I mean, a fellow cop. Or anybody. In this job, I'm surprised less every day about what people are really capable of. Baxter és Ronan kölcsönt találtam. A zsaruk nem lepődnek meg, ha Baxter megölné Ronant, mert annyira gyűlöli őt. Ez egy hajó. Inkább menjünk arra. Jó, itten újra démonok lesznek. Hűha. Hűha. Elrejtőzik. Ez nagyon zsúr. Ó. Zsír. Felfedt gyűjt. Kell még 15, hogy többet tudj meg, 4 gáz. Az autós tetkó. Soha nem kérdeztem az autó lopásos tetoválásáról. Gyűlölöm, közönséges, rikító, durva. Ő is tudja, hogy utálom, de azt hiszem már késő. Minden tetoválása sajnálkozást szimbolizálja.
Ó. Lesznek démonok, hogy itt el lehet rejtőzni? Ó, itt nem is láttam ezt a nevét. I'd accuse my boss of witchcraft in a heartbeat. I wish ghosts were real and we could just talk to them. Jó, azok vagyunk. Most szálltalak meg. Azért elég furcsa hangzik. Where am I? This isn't right. I don't even know how I got here. Szemtanú személyvel. A szemtanú a gyanúsított arcát csak homályosan látta, nem látta tisztán, de feltűnt neki, hogy fehér férfi kék szemekkel. I wanna go home. Listen, I don't know if there's anything I can do, but looks like you could use some help. I don't know how I got here, or even where here is. I can't remember what happened to me. Why am I like this? Na, de mondd és akkor segíts neked. But if you're here, it means you're dead. I knew it. Look, I'm in a similar situation. Now, I used to be a detective. Let me take a look around and see if I can find anything that will help you make sense of all this. I don't even know where you'd start. Is there anything you remember? It doesn't matter how small. Sometimes the tiniest detail is all it takes. Az király. I remember lots of people. In this rowboat. Everyone was scared. And I keep seeing the name Monahanset. That's a start. Let me see what I can do. Jól van. Keres egy választ. Úgy van. Monahanset. Nem úgy tűnik, mintha sok mindenre emlékeznek. Kíváncsi vagyok, a Monahanset név mihez fűződik, vagy köthető. Jó, majd és fel tudok jönni. Ez mi? Gyertyák! Azt hittem valami fák, különböző gyertyák. Egy halom gyertya, amiket évek óta itt lehetnek, nagy részük imádkozáshoz használatos gyertya. This is her obituary. She died when a rowboat capsized and sank. Her body was never recovered. What was she doing in a rowboat? Egy kép a Monahanset szerencsétlenség túlélőiről. Looks like a memorial of some kind. I'll bet people left more than just this around here. Finding that stuff could help piece things together. Oké. Itt nincs semmi, nem látok. Jó van, itt sincs semmi. Akkor itt sem látok semmit. Még egy nyomót volt, de látok valamit. There's a note. You will be deeply missed. You are a hero to us all. Huh. Hero to us all. Na, akkor keressük meg a választ. Na. Hogyan halt meg a parton lévő lány? Újság, azt jelenti, és na.
sunset went down, she wasn't a victim. She was a hero. She saved a lot of people before her rowboat sank. She needs to know how much she meant to them. Did you find anything? That name you remember, the Monohanset? Turns out it was a steamer ship that sank right outside of Salem Harbor. If it weren't for you, a lot of people would have died. You're a hero. Hát jó tudni. If I saved everyone, then how did I die? No, you didn't save everyone, but you were trying to. Your rowboat capsized. I can't swim, so I must have drowned. Hát meg lehet. I'm sorry. No, don't be. Thanks to you, instead of fear and sadness, I feel pride. If it weren't for you, I would never have known. Thank you from the bottom of my heart. Nincs mit. Már egy embernek segítettem, bár Glad I az could is help. ja, az is nő volt, tényleg. Jó van. Akkor hát menjünk a templomba. No one made me smile like you did, Jules. Nehéz szavakba kifejezni a boldogságot, amit Júlia hozott az életembe. Egy nap a tengerparton. A fotók, amiket a parton csináltunk, meglepően jól sikerültek, főleg, hogy majdnem sötét volt. Az egyik, amit Ronaldról csináltam, a napsütésben állva brilliánsan sikerült. Nem volt nehéz kiemelni Ronald előnyös részeit, de jó ég, micsoda férfi forma. Körülötte minden háttér jól néz ki. Szellem használhatná ezt a fotót, hogy népszerűsítse a tengerpartját. Nem tudok olvasni, és what? De tudok olvasni csak. De itt is van valami. Kalóz történelmi plakett. Erről a pontról rálátni a kalózhajók kedvelt kiindulási helyére, amelyek a kontinentális tengerészeti erők hallgatólagos engedélyével működtek. A függetlenségi háború ideje alatt Salem az elsődleges kikötő volt a jól fegyverzett és nagy sebességű hajók számára, melyekkel a királyi flotta hajóit támadták, amint azok egymást akarták gyakorolni a szomszédos bostoni kikötőre. Király. És lol, ott egy világító. Na. Akkor igen, menjünk a templomhoz. De miért bal legjobb? Az olyan hülyeség. When you're running away, you need a sanctuary. A place where nothing bad can touch you. But you can never escape the questions. Hát They follow you everywhere. Szörnyű. Szörnyű. Itt nehogy legyenek már démonok. Még az is fura, hogy én bejöttem a templomba, mint szellem. De itt is van a szellem. Rá kell jönnöm, hogy hol volt a szemtanú. Hú. Ez nagyon jó volt, és nem találtunk megint valamit. What the fuck? Hát ez nagyon jó játék, nekem nagyon tetszik. Főleg az, hogy ilyen így fel lehet fedni mindent, vissza lehet emlékezni, meg ilyenek. És már meg is öltünk 3 démont.
Ez halladás, démonvadászok vagyunk. Szóval ha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot. Ha még több ilyet szeretnétek látni, akkor iratkozzatok fel. Remélem tetszett. És találkozunk a következő videóban. Sziasztok!